srácok és lányok, üdvözlök minden kedves nézőt, én Pecó vagyok, és ebben a mai videóban, igen, teljesíteni fogjuk, hogy átléptem a 15 000 kupát. Na, menjen a menet, és akkor, hát, igen, ha szeretnétek ilyen videókat még, hogy Brawl Stars-ozok, Roblox-ozok, vagy ilyen dinósokkal játszok, vagy igen, akkor mindenféleképpen lájkoljátok ezt a videót, és légy szíves, iratkozzatok fel. Ezeket én kinyírva. Nem is figyelek oda. Majdnem meghalok. Jó! Let's go! Boom! Ez jó volt! Na nézzük! Na! Hol vagytok? Hol vagytok? Na nézzük! Én felderítő hadműveletet csinálok. Ott van! Júj! Meghaltam, de a csapattársam remélhetőleg le fogja intézni őket. Ha nem olyan béna. Én sem vagyok egy olyan nagyon OP Brawl Stars-os, de... Basszus! Bum! Add már meg! Írjatok már le a kommentbe, hogy mit csinál ez vajon. Ahogy nem tudom, az biztos. Annyit tudok, hogy játszik. Jó! Megvan a 15 000 kupa. Let's go, skacok, let's go! Na nézzük meg, hogy mi jön ebből a Star Dropból. Jó. Egy kis új powerrel benyomom, léci karakter. És ez az! Egy karakter! Eve! Let's go! Let's go, skacok! Ez most nagyon jól esett. Egy új karakter. Let's go! Let's go! Ez az, megvan ez az Eve. Let's go! GG! Nézzük meg ezt az új területet, hogy ez mi az Isten. Nos, kacok, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor nyomassatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!